akinek szabad elvonulást ígértek a fegyver letétele előtt. Dezsef Pék Kisernő, Lázár Vilmos és Vajdár József ítéletét Hajnauk kegyelemből golyó általi halálra változtatta. A 13-ak ítéletét október 6-án szándékosan a bécsi forradalom és Theodor Bélek von Létor császári hadügyminiszter meggyilkolásának első évfordulóján hajtották végre, ami ezért a forradalom és szabadságharc vérbefolytásának gyászünnepe. Az ítéletek kimondása, a kivégzések mikéntje és sorrendje részletes meggondolások alapján történt. A legtöbb bosszúságot Damjanics okozta a császáriaknak, ezért őt illette volna az utolsó hely. De Hajnaú személyes bosszúja ezt is felülírta, és így gróf Pécsei került az utolsó helyre, aki miután már nem volt kitől elbúcsúznia, Damjanics előtt letérdelve kezet csókolt neki. Lőpor és golyó általi halállal halt reggel fél 6-kor Lázár Vilmos, gróf Dezsefri Arisztid, Kis Ernő, Vajdár József. Kötél általi halállal halt reggel 6 óra után Lovak Körtenberg Ernő, Török Ignác, Láner György, Nézit Károly, Nagy Sándor József, gróf Leiningen Westenburg Károly, Aulik Lajos, Damjanics János, végül gróf Pécsei Károly. Ugyanezen a napon végezték ki Pesten, az új épületben Batthyány Lajos volt miniszterelnököt. Batthyány a kötél általi halál megaláztatást elkerülendő öngyilkosságot kísérelt meg a felesége által becsempészett kis levélbontókéssel. Ezt a néhány méteres közelségben lévő őrök jelenlétében úgy kísérelte meg, hogy a fejére pokrócot húzva egyetlen jajszó nélkül először saját szívébe szúrt, majd felvágta karján és nyakán az ütőereket. Ám tetteit észrevették, sebeit bekötözték. Ezeket a gróf letépte, így végül a félholt ember kezeit összekötözték. Október 6-a estére különféle izgatószerekkel olyan állapotba hozták, hogy saját lábán ment ki a vesztőhelyre, ahol megkönnyebbülten látta, hogy nincs akasztófa. Liechtenstein herceg saját felelősségére az ítéletet golyó általi halálra változtatta, bár akkoriban ehhez még egy hercegtől is elég komoly bátorság kellett. Kivégzése helyén áll ma a Batthyány örökmécses. 1850-ben Ferenc József császár menesztette az aradi 13 katonát kivégző Hajnaút és katonai diktatúráját, helyére Alexander Bak belügyminiszter került. Kossuth először Törökországba emigrált, majd 1851-ben az amerikai hadihajón Angliába megy, onnan az USA-ba, majd Torinóban letelepedett, ott érte a halál 1894. március 20-án. 1867. június 8-án Ferenc Józsefet királlyá koronázták, így az új államforma az osztrák-magyar monarchia lett. A dualista rendszer alapja a pragmatika szankció, melynek működése két teljesen egyenrangú állam Bécs-Budapest központtal. Közös ügyek, külügy, hadügy, pénzügy. Ezeket Bécsben közös minisztériumok intézik. Gazdasági kiegyezés, közös pénz, vám és szabad munkaerő vándorlás. Köszönöm szépen! Kedves magyar testvéreim! Akkor, amikor vértanúinknak áldozathozatalát felidézzük, akkor mindig megszégyenülünk, mert szembesülünk azzal, hogy mennyire képtelenek vagyunk mi magunk. Nemhogy ilyen áldozatra, hanem életünk folyamán legalább arra a kiállásra, mely némi egzisztenciális kockázattal ugyan jár, de alapvetően igaz emberségünk megőrzését szolgálná, feltéve, hanem mindig újra és újra a könnyebb ellenállás irányába mennénk.
Sokszor nehéz itt és most helyesen dönteni. De ebben a döntésben mégis eligazít bennünket az élő Isten a maga kijelentésében, erkölcsi értékrendjében, és eligazít úgy is, hogy már teremtő, gondviselő és újjáteremtő akaratában olyan képességekkel ruházott fel bennünket, mely erkölcsi értékítélő és értékalkotó képességet jelent. Ez az, ami döntően megkülönbözteti az embert az ösztönös állati világtól és a tenyésző növényi világtól. Mégis azt láthatjuk, hogy önálló értékítélő és értékalkotó képesség nélküli a társadalmi közakaratképzés legdöntőbb pozícióiból kirekesztett népünk az állatvilág ösztönös és a növényvilág tenyésző életformáját is messze-messze alulmúló, kiszolgáltatott állapotban várja, hogy bekövetkezzék mindaz, ami jelen állapotunk szerint garantált, ha úgy tetszik, borítékolható, hogy leradíroznak bennünket a történelem színpadáról. Nyilvánvaló, hogy a hatalomnak ez az érdeke. Ez volt az érdeke annak a hatalomnak is, mely a Daradi 13-at küldte a vesztőhelyre. Ez volt a Habsburg hatalomnak mindenkori érdeke, és nem véletlen, hogy erre az uralkodó családra fél évezreden át nem úgy emlékezett a magyar nemzet, hogy bármiben is segítette volna népünk boldogulását, hanem úgy, hogy döntő intézkedéseik mindenestől a magyar nemzet életérdekeit fenyegették, és a magyarság életterét szűkítették be. Igen, ezt kimondhatjuk, már csak azért is, mert a mohácsi vész követően egyértelmű bizonyossággá vált az, hogy a Habsburgok mennyire nem voltak érdekeltek abban, hogy Magyarország eredményesen tudja megvívni küzdelmét a törökkel szemben. Hogy a végvár harcokban mindenesül a magyarság vérezzen el, a hadszíntér csodálatos Kárpát hazánk területén húzódjon 150 esztendőn keresztül, hogy akkor kerüljön csak sor hazánk felszabadítására, amikor már a magyarság kivérzett, amikor már a társadalmi vezető réteg sem volt képes arra, hogy átfogja, összefogja a megmaradt magyarságot, és ez a felszabadulás sem volt valódi újrakezdés, hiszen nem véletlenül rá nem sokkal, negyed évszázadon belül megkezdődött vezérlő fejedelmünkkel, második Rákóczi Ferenccel, újkori történelmünk leghosszabban tartó szabadságharca. És ezt a szabadságharcot folytatták az 1848-49-es forradalmárok, szabadságharcosok, honvédek. Ehhez a szabadságharchoz, Rákóczi lelkületéhez nyúlt vissza a lánglelkű költő, Petőfi Sándor, az erdélyi síkon a dicsőség soha nem múló egébe tűnő Petőfi, aki Rákócziról írt költeményében így szól: ó, de lelked nem veszett el, ilyen lélek el nem veszhetett, szállj le hozzánk hősi szellemeddel, a kezdődik majd az ütközet. Vedd az zászlót, vedd szellem kezedbe, vidd előttünk, mint hajdanvidét, s más világi hangon lelkesítve erősítsd meg seregünk szívét. Ma erre a Rákóczis lelkületre, erre a Petőfis lelkületre van szükségünk, ami újra felsejlett a magyarságban, a 20. században, tudjuk az 1956-os forradalom,